Sziasztok gyerekek! Sziasztok! Most egy Minecraftban egy csapdát fogunk nektek bemutatni. És ezt a csapdát most el is kezdem egy LG telefonon. Na akkor gyerekek, mint látjátok... Most egyedül játszani fog. Bazzeg. Mint látjátok gyerekek, most kell nekem láva. Hogy hívják ezt? Egy gyémántkard. Esetleg a csapdán látjuk egy köcsög zombi, vagy valamilyen geci. És most elkezdtem a csapdát, amint látjátok. Kell nekünk a csapdához egy... hol a faszomban van? Itt is van. Kell egy ilyen. És kell egy vaslemez. Egy ilyen vaslemez. És... most úgy kéne ezt körbe mintázni, hogy nekünk ez a 4 itt megmaradjon. Ez egy hülye, aki zenél. Látjátok gyerekek, ez a baromit zenél. És ennek a csapdának az lesz most a lényege, hogy a zombit fog nekünk elhárítani, vagy valamilyen más lényt. És a csapdát azt úgy kell megcsinálnunk. Kiásunk 2 kockányi mélységet is. Gödröt. És... bazeg. És ennek az lesz a lényege, hogy megtöltjük lávával ezt a csapdát. Bazeg! Ez nem annyira jó ötletre. Ez jó. Látjátok gyerekek ezt? Meg lávával. Így. Jó. Itt a láva. Kell nekünk ide föl. Ezt elbasztam. Akkor ide be is építem. Ajtókat teszünk ki. És így. Én most a zombin fogom nektek bemutatni ezt a csapdát. Gyerekek, ha egyáltalán sikerülni is fog. És ezeket a szarokat már csak ide kell tennünk. Bazeg, így. És így. Mert hogy mindjárt megmutatom nektek. Figyeljetek, hogy bazeg. Hogy jön a zombi, és így sétál, bazeg. Így sétál a zombi, így ide szépen bele fog esni. Vagyis remélem. De most ki is próbálom. Ha nem fog sikerülni, akkor még egy ilyet elásunk. Ennyi volt a zombinak. Most átváltam ezt Survivorbe. Ó, baszki, valamit elfelejtettem, a zombi tojást. Buzi. Föld felett teszünk a zombi tojást. A zombi. Akkor most mehetünk át Survivorbe. És a Survivorbe, és mehetünk is. Ugye ez a zombi ilyen geci. Azért nem ütik be, mert békésbe vagy. Ti geci, békésbe vagy. Bazd meg! Békésbe vagyok, akkor persze nem fogja be. Na, hát Zombi. kurva anyádat a geci. Nehéz. Normálra beállítjuk. Biztosítok a köröm közepébe. Ez a geci. Ha-ha-ha! Látjátok, itt az erre szolgál. A kurva! Menekülünk el, gyerekek. Ez annak a hibája volt, mert a geci zombin át tudott sétálni. Visszanyjuk a kör közepére. És...
Nem csaptól fegyverre van az Kurva! nem tud jönni a pici zombira, ez nem jó. Kurva, nem ilyen gyors. Geci. Pici zombit ne használjatok. Geci pici szar. Pici zombit is elcsapdázolja. Csak az a baj, ha kettőt teszek le, akkor mert túl gyors. Látjátok, ez lassú, és bele tud esni. Látjátok, gyerekek, ez a csapda erre szolgál. Kurva jó! Vazd meg! Ez gyerekek, tudjátok, hogy mire jó ez a csapda? Hogy, hogyha itt szépen jössz, és bejött a zombi, veled egy irányba jön, és te pont akkor ugrasz ki, akkor ez itt lenyílik, és belesik a geci zombi. Ha valaki egy boszorkány támad titeket, és persze, hogy megdöglethet. Láttátok ezt, gyerekek? Na, így kell ez egy jó zombi csap. Meg fogsz dönni. Ez annak a hibája volt, hogy de valamelyik oldal nyílt. Kurva! gyerekek. What a hoppá. What? Na gyerekek, ennyi volt ez a csapda. Úgyhogy gyerekek, ennyit akartuk bemutatni. Sziasztok, gyerekek. Sziasztok! Hozzá meg.